Tudok kezdeni. Mi? Enter name. Te most ez az ember neve vagy? Ne, csak nem az ember neve, nem? Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up. Or laughed them off. Sometimes both. But we never took them seriously. Maybe we should have. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning, with the abduction of Desmond Miles, my son. This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. Heritage ez a öröksége, no? Lehet. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The apple. One of several artifacts we call pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy. We've been fighting them for thousands of years, even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, Igen, I've seen the értem. truth. Igen. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching, bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last. Mi? In the end, it all Nem comes tudom. down to him. To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We A think, hárman vannak. we hope. Igen. Soon, though, soon we'll know that ominous date fast approaches, December 21st, Eddig ez 2020. kellene None of us knows what Igen, it will bring, igen. Jobban. only that this is where they want us to be. Igen, itt még elmagyarázták, hogy mi a helyzet. They've been guiding us Ja, in a várj. fractured, frustrating way. Ja, itt volt a These para. voices from the first 2012-es civilization, para. the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can. His name is Desmond Miles, and he has brought us to the end. Azt nem tudom, hogy Tényleg itt lesz valami világvége, azt mondja. Igen? gondolkozom, hogyha műsorban akarnak játszani, akkor az Origins-t kéne előbb játszani. Nem. Ez a játék előbb jelent meg. Igen, de hogyha úgy értem, hogy mondom, igen, mint mondjuk most a Fűrésznél. Aha. Nem, hát igen. Hát a legelső az a görög. We're here. És ez a legrégebbi. Itt voltak ezek a mostani világ bullshitek. Az újakban annyira nem. Nem, nagyon nem. Ott már szerintem látták, hogy az embereket annyira nem érdekli. Igen, azt mindig kritizálták azért a... Elég jobban kiszedték. Igen, azt mondják az unalmas jelen részeket. Crash kezdés. Én miért nem cipelek semmit? Elkényeztetik. Igen, ez a menés. Igen, mert régen még ez a csávó volt az, aki nagyon mászkált össze-vissza izékbe. Gondolom, akkor az ő felmenői között voltak ezek az emberek. Enzio,
akit láttunk a 2-ben, Lehet. meg az 1-ből valaki. In another moment, down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again. Na. De ide fognak felépíteni egy ilyen bázist, hogy vissza tudunk menni, nem? Szerintem igen. Ezeket megoldhatták volna egy cutscene-be is. Nem tudom, minek kell mennem 2 centi. I think we're here. Jó! Na, le is esett az a világítósom. Látod? Lassan tudok szaladni. Nem tudom, milyen technológia ez. Mint ami UFO technológia, nem? Igen. The key. You must find the key. Son? Sir. Here we go again. Desmond? Do you hear us? Yeah. What happened? The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state. So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay? You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection. At least not until we knew what it wanted. Right. Of course. Son, No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. Just no idea where it is, though. Guess that's why she triggered the bleeding effect. She? Érted, akkor Juno, Dad. She's talking to me. magától bement ebbe a közébe, Assassin világba. Úgy While you magától, were visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus. I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues. All right. What do you need me to do? We'll start simple. Walk to the marker over there. Mi? Okay, Desmond. Let's practice climbing on these objects.
Jaj. Free run your way through this little obstacle course. Jaj. That's a constraint. These are optional objectives that raise your synchronization rate. All right, Desmond. Follow the on-screen instructions and kill the 2 Templars. Hát ez nem így akartam. Akarok Air Assassination csinálni, de szerintem elbasztam már. All you have to do here is jump the gap. Júj. Jó, tehát akkor most gondolkozni kell, nem úgy megy az. Hát ez egy érdekes tutoriál, nem mondanám Nem rossznak. rossz, szerintem ez tényleg arra... Mert illik bele. Igen, meg tényleg arra szolgál. A sztori az illik, hogy te most tesztelik Kalibrálom. ezt. Igen, és hogy addig meg tényleg nem akarják azt, hogy te az elején szütyölj, hanem majd már kitapasztalt, és te így tudsz mászni. Igen. Time to find out what the temple wants from you. Rude Awakening. Itt vannak a missziók. És most mit csinálja? Én azt hiszem, hogy ez kicsit olyan, hogy nem, hát időutazás, de mégiscsak úgy, hogy valahogy megoldják, hogy valami szimuláció van. Igen. A tudatodat valami régi rokonodba, vagy valami leszár a felmenődbe rakják a tudatodat, Igen. és akkor irányítatod őt. Valami ilyesmi, nem? Igen. Be quick about it. Don't expect to be here long. I'll bring her round at once. Igen. Invitation, please. Shall I take your coat, sir? Na. Ladies and gentlemen, you are requested to Asher. kindly find your seats. Na, meg kell keresni, hogy hova ülünk. Hogy hívták ezért a szépség és a szörnybe formát? Good evening, sir. Gaston? This way, Gaston. please. Vidétek ki, Gaston. Nem tudom, hogy mikor vagyunk, de... Hát, előtted be jól azt mondtam, valahogy a izé környékén államalapítás. Azon gondolkozom. Talán. Ez kicsit korábban van, mint a polgára, úgy később. Evening, Haytham. Reginald? Can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far. Have you seen it before? Once. My father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either. No, I'm afraid it won't. Azt élőszereplősbe izé játszhatnak ki a Lokit. Igen. See him? Eagle Vision.
He's seated in one of the boxes above. The stairs are watched. We'll need to find another way up. Jó. Ez is tetszik. Nekem is. És akkor színház Kínos előtt. lenne megtalálni egy kis hosszú kalapos formát, akit... Igen. Nekem... Nem? Igen. Fantasy. Nem, ezt szerintem előbb van. Hallás? Hallottam. Nem értem, hogy Teljesen olyan hangja van. Szerintem ez... Nem lehet ennek a hangja? Tényleg olyan Hamilton hangja van. Tényleg olyan hangja van. Csak szabadott, hogy ide felmásztam. Ugye? Hát, nem tudom, próbálj még egyet ugrani. Ahogy láttam, ízéből is eléggé... Megvan. Egyáltalán nem feltűnő. Nem mindenki ízét nézi. Remélhetőleg. Jó napot! Várjál, ne lássál. Üres boxba kell beugrani majd. Hoppá! Hoppá. Följebb, menj följebb. Üreset kéne nézni. Lehetőleg legkevesebben vannak. Még tovább feljebb. Ennyi. Pillanat. Senki nem látta. Mi? Na, ezt keresem. Kicsit feljebb vettem a fényt, hogy többet lássunk. Jó. Nem tűnt olyan piklok. Ajaj. Ekkora lockpick. Ráplak. Nem? Ajaj. Igen. Oké. Ez még nem szerintem. Érdekesebben kezdődik, mint a többi. Igen, szerintem is. Talán lehet megtaláltak az azt, szerintem tetszik nekünk. Bár eddig a düsszi is tetszett nekem. Igen. Ott se volt kivetni valami. Hotel. Baszki. Valakik fosnak. Jó. Jajjaj. Tetszik, ez eddig egy színfalak múlt. Nekem is, nagyon jó. Azt hiszem ide kellett jönnünk. Hey, Phil. You should have come to me. We would have found another way. Yes. But then you would have known. For what it's worth, I'm sorry. As am I. Kocka. Ki volt ez a kisgyerek? Ujjjj. That man there! Seize him!
Ő volt, én láttam. Tömörködünk. Jó napot. What are those men doing? I'm staying where it's safe. Peace, friends. There is no danger. Move! Move! Imbecile! Nagy balhé van. Ki fogja egy gyanúsabb embereket. Szerintem még ilyen nyugodtabban mész, meg ilyenek. Ja. And how was the opera? Rather dull, truth be told. Shall we be off then? Aye. To Fleet and Bride. By your command. Ez eddig tetszett. Igen. Fascinating. Gentlemen, I hold in my hand a key. And if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before. Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world. Do we know what it is that will be held within? It could contain certain knowledge. Perhaps a weapon, or something as yet unfathomable. Igen. Could be any of these things. Hidden Blade. Igen. Kik azok, akik előttünk jöttek? Szerintem utalnak ezekre az Origins, meg a Odyssey, meg hasonló izékre, meg a Mirage. Aha, lehet. Szerintem biztos vagy benne, hogy rájuk utalnak. Nem? Igen. I assume you know where this... Addig nekem ez bejön. Mr. Harris. Gentlemen. How fair your calculations? I believe the site lies somewhere within this region. That's a lot of ground to cover. My apologies. Were that I could be more accurate. That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenway. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents. I'm yours to command, although a job of this magnitude will require more than just myself. Of course. Upon this Kenway-ed nem... Ezért volt Kenway a 4-be a each is also kalóz. uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, Edward volt. Edward Kenway, nem? Then I'd best be Nem on my way. tudom. Én csak az Edwardról I knew our emlékszem. faith in you was not misplaced. We booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Go forth, Hatham, and bring honor to us all. Hát én nekem most tetszett. Ha ilyen marad a játék, akkor az a legjobb eddig. Nem? Ja, ez is jó van. Most Londonban voltunk amúgy? Szerintem, ja, Angliában. Angliában. Akkor még Amerika nem volt független, nem? Az angoloktól. Nem tudom, hogy mikor vagyunk. Utána lett, pont a Hamilton idejében van, nem? Amikor, Igen, persze. Amikor a függetlenségi minden. nyilatkozatot használják, igen. pont akkor lesz még független, nem? Utána. Bostoni tea délután, meg hasonló dolgok történnek. Meg lesz valami háború is, nem? Ez igen. Söpörjed.
így átcsap be azért. És a tengerész mit csinálja? And then all will be well. You sure about that? Of course. Have I ever led you astray? Nah. Though you don't sit right with the others. Have faith, my friend. You'll see. Well, well. Seems our esteemed guest has deigned to grace us with his presence. You might want to head back to your quarters. Top deck's no place for tender parnells. Szétoltanak meg izé. Csak milyen utasok vagyunk. Fancy yourself a joker, eh? Hát meg ilyen... más társadalmi létűről. Nem? Igen. Itt van, nesze az 1%. Itt van. Mit jó el? Listen to this, Hector. Thinks he can swagger on up here and declare himself king of the castle. Please, fellas, call this off. If the captain sees us... To hell with the captain. And to hell with you, Mills. Whose side you on, anyway? Hoppá. Meg Miles, vagy mi az, vagy nem tudom, hogy a legnormálisabb. Ott azok magyar, nem tudom. Igen. Nem tudom, hogy kell, hogy csak ütök. Ez tetszik. Na most már is jön. Most visszajött a másik. Kapja. Az anyádat. Jó. Do you yield? Never! Elővette a kardot. Punch! Jajjaj. Amikor 4-es utason utazol. Elvettem. Nem? Igen. Captain! Explain yourself at once, Mr. Kenway. His fault. We were simply passing the time with a bit of sport, Captain. How about you pass the time by doing your goddamn jobs instead? I wasn't aware I was paying you to loll about. A word, please, Mr. Kenway. Oh, I nearly forgot. There's your knife back. I don't care for you, Mr. Kenway. I've had nothing but trouble since you came aboard. Your problems have nothing to do with me. I beg your pardon? You're a poor leader, ill-tempered and cruel, and it's clear your crew has no respect for you. Ez igen. Igaza van. Persze. I don't want to argue. In fact, I need a favor. Oh, this is rich. I suspect some of the men intend to mutiny. Really? What a surprise. As I cannot trust any of them, I am compelled to turn to you. And why should I help you? Because if they do intend to betray, I'm the only hope you have of reaching America alive. Akkor már van Amerika. Well, what will it be? Amerika szerintem már volt, már maga az, hogy független. Aha. Nem? Should you ever dare to insult or threaten me again, I'll not hesitate but to cut off your head myself. Are we understood? Excellent. Good day. Nem tudom, hogy jól tudom el, nem akarok hülyeséget mondani, de amikor azért történik a György, akkor van a függetlenség izé, meg ilyenek, igen. És ő a Viktóriának az apja. Whatever they're up to, I believe it's coming to a head. Hát egy olyan, ha jól tudom, nem biztos, hogy jól tudom,
Meg a Victoria királynő alatt már Amerika az független. Igen. Ott már független. De még György alatt volt szerintem igen. Igen. Akkor lett a... Ki kell találni, hogy ki az, aki árulásra készül. You there! I have some questions for you. That's nice, but I ain't got time to gossip. Probably wouldn't have anything useful to share anyway. You want information? Try the cook or the doctor. Everyone's always chatting them up. Számít, hogy csapást kitolni. Igen. Dr. or the cook. Látod, hogy szakás lesz. Won't be serving for another couple hours. Some biscuits in the barrel if you're desperate. Actually, I've come with a question. What's that? Have any of the men been acting strange recently? Said anything that struck you as out of the ordinary? The boys cry about the rations as if there's anything I can do about it. But beyond that, I ain't heard much. My advice, go find James. His ears are always open. And where might I find him? Right behind you, actually. He's the one sitting on the barrel. Ja, de te, ő küldött ide minket. Nem? Igen. Vagy ez egy másik James? Are you James? Aye. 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 Kenway. Pleased to meet you. I know who you are. I was hoping you could answer some questions. I figured as much, but not here. Follow me. So, what do you want to know? Have you seen or heard anything out of the ordinary since we left port? Anything that gives cause for concern? Some of the men have been gathering at night on the upper deck. I've only caught bits of their conversations, so I couldn't say for certain what they're up to. But I suspect it bodes ill. Is it a mutiny they're planning? All I know is they've little love for the captain. Mills has been trying to talk him down, but there's only so much one man can do. Thank you for the information. I only wish to see us reach the colonies alive. Elég izgalmas. Igen. Most utazunk és egy ilyen lázadást kell. Igen, azt kell megállítani. Megállítani volna. Fast walk. Evening, sir. How are things? Calm and quiet, just the way I like it. What brings you topside? Thought I'd wander a bit, stretch my legs, that's all. Take care where you tread. The deck hides all manner of danger in the dark. What was that? Someone's throwing cargo overboard. But why? Most le kell mennem. Jaj. Nem rossz ez. It's not right that you should feast on lamb and wine. It's worth tinned fish and biscuits. Szóval összeszedhetik később, nem? Lehet, hogy kidobálnak drágább cuccokat.
megjelölik, és lehet, hogy valami hajó, ami arra jár, aki közben követi felül távolságból, őket utána felveszi. Vagy nem biztos, lehet hülyeség. Nem tudom, én sem tudom, hogy miért csinálnak ilyet. Lehet ez, amit mondasz. Vagy ezt tudjuk fel lehet mászni a hajót a térre. Jaj! Hát ízébe is lehetett, a Black Flagbe is azt mondja. Ja. Any news? Each night it's the same. I scout one area, and they drop the painted barrels from another. I'm going to need to recruit an extra pair of eyes. Maybe James or Mills. Why are they doing this? Near as I can tell, the barrels serve as markers. They're leaving a trail. Yeah. It's only a matter of time before whoever's following it. Ship sighted aft! She's making ready to fire! Ja, követek minket. Men! Ready them! Brace! Everybody down! A warning shot! Seems they don't mean to sink us, but board us instead! Man the cannons! Make ready to fight! I want you below decks. Why? Let me help you secure the ship. Do you know how to rig a sail? To load a cannon? To wage war at sea? I didn't think so. Now return to your cabin. Or do I need to have you escorted? Secure the hatch! Haytham. Have you been topside? A ship's appeared and means to board us. It's strange. There's no sign of mutiny aboard. Doesn't make sense. Ah, but it does. What do you mean? Did you think you could escape from London so easily after what you did at the opera? That we wouldn't notice? That we wouldn't follow? Ah. So that's what this is about. Surrender, and I will see that you are treated with honor. If you wish to treat me with honor, give me a sword. Are you sure this is how you want to play it? Ő volt a legrendesebb, nem? Aha. Hoppá. Nem tudok beleütni a földön? Hoppá. Én látod, hogy izgalmas. Igen. Kelj fel. Nem vett fel. Szoptad. Kéne mi? Van föltolni, vagy nincs? Jaj. Ja, nem, az... Nem az. Ott a fent kell nézni, hogy mindjárt meghal. Geci. Na, kínos. Na. Rúgtás meghalt. I told you to stay below decks. I did as you asked. Only Mills was there waiting for me. He's the one that drew that ship here. There was no mutiny, only him. What do they want? Me. Then they can have him. Getsy. They'll catch us anyway. There's nothing to be done. I can think of something. You wish us to sail into the storm?
It's our only chance. I won't do it. Then I will. All right. All right. Egy patkány, akkor csodáltad, mint a tényleg működni lenne. Igen, igen. Nem? Jó, azért gondolj vele, hogy mindig magadnak vagy, nem lehetett annyira vészes, hogy mindent tudod. Belegondolom, hogy még a mai napig is vészes mondjuk ilyen hajó lenni a tengeren. De úgy, hogy most már azért vannak nagyon jó előrejelzések, most már sokkal biztonságosabb, vannak rendes mentőcsónakok, meg előrejelzést, tudod, mindig nézik őket, tudod, meg egy csomó műszer, minden szar. Régen Geci csak ilyen fahajóval, meg nagyjából úgy, hogy tapasztalatból talán elmeti, talán nem. Igen. Ott tényleg kellett tapasztalt kapitány. Gondolj bele, hogy nem voltak ilyen rohadt nagy előrejelzések, hogy nem tudom, most ilyen időszak van, meg ilyeneket tényleg saját magukra hagyatkoztak. Igen. Kis hibák is nagyon halálosak lehettek. Igen. Mit tették? azért nem laza. Igen. De ilyeneket kellett volna a Black Flagbe rakni. Ja, igen. Na? Ja, nem nagyon emlékszem már Black Flagre. Hát ott csak elmeti ápolni a bőtön, az csinál. Nem volt annyira izgalmas. Igen, mert már úgy voltak, hogy már letettek valamit, tudod. Lehet, hogy a játék vége felé izgalmasabb. Eddig ez nem? Tényleg elég jó. És még meg se érkeztünk Amerikába. Na! A fölborultak? Ahogy láttam, igen. Make ready for our arrival, men! Arrival? No. I see no land, only this interminable fog. The gulls tell us all we need to know. Climb into the crow's nest and you'll see. Okay.
az menő volt eddig. Igen. Igen, jó kis ilyen tutoriálok voltak benne, szerintem, hogy így megtanít. Igen. Ez a sztori is izgalmas, hogy megszerezni ezeket az artefakteket, nem? Igen, meg van valami világ vége, amit meg kell állítani? Az mindegy is, azt nem de akkor is egy érdekes volt ez a színház is az elején. Persze. Még a tutoriál is izgalmas volt. Hát meg tényleg asszaszinok, tehát tényleg le kell gyilkolni valakit, érted? Igen. ...1754, akkor ez még a amerikai izé előtt van. Még Amerika van. 1778, nem polgárháború, jóval még előtt, ez még Amerika megalapítása előtt. Tehát Amerikát megalapítják 1778-ban, azt hiszem. Are you by any chance John and Isabella's son? One and the same. Azért mondta, hogy a kolóniák, nem? Igen. Igen. Hát, hogy meg angol zászló? Igen. Az most a hajón van. I thought. Yes. Out with it. Forgive me, sir. I had hoped that I might study under you. If I am to serve the Order, I can imagine no better mentor than yourself. Kind of you to say, but I think you overestimate me. Impossible, sir. This way. Thief! Someone stop him! Állj meg! Kapd el. Boston's quite a lively city. Jaj. Bocsánat. Na, mi történt? Hát nem kellett volna elkapni a Thiefet, mert még nem szinkronizálódtunk be. Are you by any chance John and Isabella's son? One and the same. Your Hogy commission gyorsan kell elkapni. is it not? Aye. Nem hiszem. But he's yet to reach America, and I Nem figured I volt might... izé. Well, at least until he arrives, I thought. Yes. Out with it. Forgive me, sir. I had hoped that I might study under you. If I am to serve the Order, I can imagine no better mentor than yourself. Nézem. Kind of you to say, but I think you overestimate me. Impossible, sir. This way. Thief! Someone stop him! Állj meg! Hát nem lehet segíteni. Elszalad. De az izének, vagy ott felborult a... Néninek se szerintem. Meg tudom ölni. Jönnek. Nem számítottam rá, hogy tényleg... Tudod nekem segíteni? Ha beszarok. Menj már, az a muskétes fegyver, mennyire király van, nem? Igen. Jó van. Nem gondoltam volna, hogy egy ilyen kis cutscene alatt... Viszont nem fejeztem a... Boston's quite a lively city. Boston quite a lively city. Most ez meg egy csomó... Körös, kabátos katonát. Igen. Hold a moment. Need to fetch a few things before we get to work. I'll arrange for horses while you do that. General Store-ba kell elmennem. Ott vannak a lovak. Azt mondja? Oh no! City will be the death of me. Na, Benjamin Franklin. That's because I am. Greatly so, in fact. What's happened? I was wrong. The old Vulcan file. Though I've managed to restore what's mine, I fear it's true. You mean the book? This is no ordinary book. It's an almanac. First I ever wrote. Nem tudom, hol van. Benjamin Franklin. Majd megkeressük. Hatham Kenway. You must be new to Boston. Why do you say that? You're still possessed of virtue.
to stop and help an old lout like myself. I don't mean to impose, but you seem a spry fellow. Should you happen to find my missing pages, I'll reward you. Look, I'm not sure if I... It's all right, all right. If you have the time, hurrah! If not, no harm done. The thing is useless in its current state anyway. But should you somehow manage to restore it, you'll find me inside that general store over there. Well, that was interesting. 4 page-et kell megtalálnom amúgy csak. De szerintem az ilyen... Ez mit tud? Nem tudom, mit tud. Kérdetlenül. Fogalma sincs. Ó, fegyver. Nem van elég pénzünk rá, nem? Hát, ha van még ruhákat, hogy ezt tudod venni még. Jó lenne. Ja, csak fegyvert lehetett. Ja, meg kellett venni, muszáj volt. Jó kutya. We ride for the Green Dragon Tavern. The proprietors are eccentric, but the rooms are spacious and they do not pry. Have you been told why it is I've come to Boston? No, Master Birch said I should know only as much as you saw fit to share. He sent me a list of names and bade me ensure you could find them. And have you had any luck with that? Aye. William Johnson waits for us at the Green Dragon. How well do you know him? Not well, but he saw the order's mark and did not hesitate to come. Prove yourself loyal to our cause, and you may yet know our plans as well. I should like nothing more, sir. Alig bírja el ezt a táskát. Megjöttünk. Kész. Tud normálisabbra venni. You lying, cheating, no good son of a bitch. Perhaps we've come at a bad time. Oh, don't be foolish, dearies. Please, sit. Fancy something to eat? A drink, perhaps? Or is it a bed you require? We've already let rooms here. Oh, yes. Of course. Masters Lee and Kenway, was it? I'll have your bags brought up. Do you require anything further? Only privacy. This way.
Itt fogunk lakni, szerintem egy darabig. Vagy legalábbis ide jöhetünk aludni, hogyha kell. Gondolom én. Van olyan Assassin's Creed-ben? Vagy otthon, vagy valami bázis szerintem. Sir, William Johnson. A pleasure. A good lad, if a bit earnest. I'm told you're putting together an expedition. We believe there's a precursor site in the region. I require your knowledge of the land and its people to find it. Sadly, my research has been stolen. Without it, I'm of no use to you. Then we'll find it. Do you have any leads? My associate, Thomas Hickey, has been making the rounds. He's quite good at loosening tongues. Well, tell me where I can find him. I'll see if I can't speed things up. We've heard rumors of bandits operating from a compound southwest of here. You'll likely find him there. Charles? Sir. We'd best be off. Of course. Mizu? Mi a helyzet? Jó nekem. Megyünk szétcsapni egyébként. Mit? Nem ilyen banditás azért lesz most. Szerintem igen. Majd ki kell mennünk vidékre. Keresni vidéket. Miket? Expedíciót, meg ilyeneket csinálni, hogy megtaláljuk, amiért jöttünk. Thomas Hickey? Who's asking? Haytham Kenway. Is that supposed to mean something? Show some respect, boy. Peace, Charles. William Johnson sent us in the hopes we might expedite your search. Don't need no expediting. Don't need none of your fancy London speak neither. I found the men that done the theft. Then why are you just lazing around? Figuring out how to deal with those varlets. I have an idea. Well, let's hear it. I'll kill the lookout, take up a position behind the guards. You two approach from the front. When I open fire on the group, you charge in. About the element of surprise on our side. Half will fall before they've even realized what's happened. It's about. Get into position. But wait for me to take the first shot. Ja, értem, azért nem hallják meg, mert most közben lövöldöznek. Go on now, before you make us mad. Jó, kaptál ilyet, amit akartam. Aha, ez kurva jó. Ezeket tudod lőni? Headshot. You two, clear up. Egyik meghalt. Mindegyik, mert hogy a közülünk nem. Mi a helyzet itt? Oda kell menni. Ott van még valaki kettő. De szerintem... Nem kell, nem? Azok lövöldöznek. Azok lövöldöznek, jaj. So much for the element of surprise. Reinforcements! Valamit elbasztam. Aha. Íj, sokan vannak. And you won't have to reload. Ha. Nem tudok még harcolni normálisan. Tényleg, elsétál. Fall back! Fall back! We'll be safe inside!
What now? We can blow the door with those. Go on, shoot them. Oké, akkor addig jók vagyunk. Nézd fel. Mire? Van egy, nem? Úgyhogy lőni. On with the show then. Guess they wasn't so safe inside after all. Ja, jó. Azok kell, nem? Save your looting for after we found Johnson's research. Lay down your weapons, and I'll consider letting you live. I make you the same offer. We've no quarrel. I only wish to return this chest to its rightful owner. Úriemberkednek. Nothing rightful about Mr. Johnson. I won't ask again. Agreed. Ujjjj. Valaki hátul van. Kínos. Így. Kifejezik. Your kind has no need for books and maps. Who put you up to this? Ajaj, your kind. Never seen a person. It's always been dead drops and letters. But they always pay, so we do the jobs. Well, those days are done. Tell your masters I said as much. Who should I say you are? You don't? They'll know. Atham, this one's got some shot on him. You might want to be grabbing it on account of your pistol being parched. Lehetettük a Shame so vádást? many had to die. Tuti? Nem ennyi. The Green Dragon then. I need a drink. Csak már nincs ráda. Mi? Don't let go of the chest, Charles. We'll take care of this rabble. Them bodies is sure to have loot on them. Would be a shame to let it all go to waste. Are you mad? In case you've forgotten, A Charlesnak már kevesebb élete van. Kicsivel, látod? De most úgyis megyünk vissza időben, nem? Mi? Mi? Mennek. Gondolom, kell nekik vissza a láda. Igen. over there, that's what! Deal with them! Look at those badges. Ott vannak még. Gyerünk már. Come on now. It's just a few fools with knives. They ain't so tough. It's not the scoundrels I'm concerned with. De jó sok pénz volt, itt $12 náluk. Meg tudom lőni az állatokat szintén? Most.
Akarod az én a misszióba? Ha megrúgok úgy, érte? De próbálj meg a tehenet. Na várjál, már jönnek. És beszámította a seggemet. Jön még egyet megnézni. Anyátok! Partiba. Tehén vagy csak nézni. Mi történt? Na! Elég már! Na végre! Quit your crying, I'm coming. Ezt az egyet nem lehet megölni. Na. Egyszer miért megcsinálni? Ez ennél gyors volt. Szóval még valahol vannak. Szaladj már. Jó, vagy ezek egy lövések. Oké, ott még van. Nem ért el odáig. Még egy órán át elvittem. Mellé lőttem. Tudok felmászni? Az az én kérdés. Tudok felmászni, azt mondom. Maradj lent! Nem volt még egy font? Nem. Már lejöttem. Lőd le. Nem szabad. Oi! Mr. Johnson's gonna need to double my pay after all this if he expects me to keep at his side. A tehenet is. Ne! Nem engedi, mert vissza fog szinkronizálni, ezt csinálom. Egy tehenet jót valami. There you are. My thanks, Master Kenway. Now, tell me what it is you'll need. The images on this amulet, are they familiar to you? Perhaps one of the tribes has shown you something similar. It appears Kanyan Gahaga in origin. Can you trace it to a specific location? I need to know where it came from. With my research returned, perhaps. Let me see what I can do. Thomas! What? Rent yourself a room. And a bath as well. I suspect we'll be here for a while. Kész.
Akkor nézzük, nem tudsz vissza. Oh no. Malmoz. Igen. Jaj. Le kell rakni dolgokat. Ide. Mi a szájon így? Igen. Keménykedik. Oda. Azt hiszem el is szeparáltad magadnak az utat. Aha. És ha megvannak a malom, akkor nem sok marad, hanem malom. El akarom innen ezt tüntetni. Oldalon mész, ki tudod ütni? Nem tudom. Azt valami? Mi? Hol? Nem lehet ezt ide rakni, vagy valami? Félek, hogy el fognak fogyni az én. Mi a lényeg? Szóval 3-nak kell meglenni, nem? Nem hiszem. Szerintem... Hát pedig nagyon azt nézi, hogy ne legyen 3 egybe. Sok mi. Ide kellett volna raknom egyet. Julóz. Nem értem! Mi? Bekerített? Nem lehet, hogy nem... Még egyszer. Nézd, ott van még amit játszottunk. Itt van. High to play. Várjál. Leave the opponent with less than 3 pieces or block all his possible moves. Akkor blokkolta az. Ja, igen. Értem. Jó. Nem baj. Na, akkor kezdjük. Akkor tette is... Oké. Nem tudom. Akkor ott is oda jöjj a sarkokra. Minél távolabbra, nem? A másik sarkára, vagy valamelyik sarokra, ott a hozzád közelebb áll. Már ide. Oda? Jó. Így nem fog majd tudni mit csinálni. Ezt csinálj. Igen, de nézd. Ez itt 3. Aha. Mi? Mi történik? Itt a 3, és ezt levesszük. Ó. Hogy mondjuk valami. A kurva érőben. Én azt mondom, hogy oda, igen. Ja, tényleg. Na? Na? Akkor, hoppá, oda tedd, Igen, és igen. 3 lesz. Honnan kéne eltüntetni egyet? Oda? Igen, egyet el lehet tüntetni. Jó. Mondjuk ezt. Jó. Mocsog? Nem mocsog. Nem most jó neki. Most oda raktam. Mi? Azért, mert blokkolt az összes mozdulatot. Nem, még egyet. Ezt nem... Hogy kell ilyet játszani? Jól csináltad, már rájöttél, jól csináltad, már motyogott. Jó volt. Geci. Várjál. Elrohadt. Visszaszerezzük az összes pénzünket. Igen. Folytassuk a taktikát, amit az előbb. Jó, tehát akkor várjál. Sarokra. Motyog?
Mi? Vigyázz, mert oda tegyél, hogy meglegyen 3, és azt vedd el, ami ott van. Ezt. Azt? Nem? Én nem mellette gondolom, de az is bármelyiket, igazából bármelyiket szerintem. De azért akartam, hogy ott ne tudja blokkolni. Várjál. Oda. Igen. Oda rakjál 3. De várjál. És el kell venni az egyik izét. Igen, de akkor visszarakja, akkor meg blokkol mindent, nem? Nem? Neked is van még egy izében. Mi? Egy darabon van, de ha ezt én ide rakom, és elveszek innen bárhonnan egyet, akkor visszarakja oda, nem? Ahonnan elvettem. Akkor mi lenne jó megoldás? Hát... Azt, ami ott van, közötte? Mi? Nem. Mit? Várjál, hogy... Igen, de hogyha ide rakok egyet, és amikor elveszem ezt, akkor visszarakja oda, és akkor meg blokkolva van. Igen. De ha mondjuk ide raknék egyet, akkor nem lennék, legalább egyet tudnék mozogni. Oké. Azt tudom, hogy nem ölök meg senkit, de olyan nem fog meghalni a következő körbe, hogyha minden igaz. Oké. Ja, és látod, most már tudok mozogni az empty slotokba. Csak az a baj, hogy bármerre megy. Én nem. Ha erre megyek. Ki tudod ütni? Most bezártad engem. De? Na. Menj be, oda. Vagy nem? Gondolkozom, hogyha én oda megyek, akkor... Akkor tudod oda menni, Ja. Nem baj. De akkor neked is nagyon mozgástered van azzal. Oda, aha. Alakul. Én azt mondom, igen, hogy ami ott van, a sarkon, fehér, az, húzd elé, és következőleg, ami ott van a másik fehér, ott a belső kockában, az meg húzd le. Oda. Vagy nem tudom, így, aha. Na, hagynak meg a szeret. Mi? Ezt? Aha. Hova? Ide be? Vagy hova? Az nem jó ötlet, nem jó. Akkor be tudnak keríteni minket. De mindegy, egyet elszeparáltunk a többitől nála. Ezt nem nagyon tudjuk. Azt, ha elmozgatod, nem fog szeparálni. Mi? Ezt? Nem, igen. A másikat elmozgatod, nem fog szeparálni. Aha. Annyira nem tudna. Hogy? Hát már ezzel tudna ide lépni, nem? Hát igen, de mit tudod? Jó, hát akkor az is lépett felőlem. Gondolkozom. De be vagy szorítva. De amíg mozog. Menjünk erre. Jó, szoríts be. Amúgy, hogyha ezt ide rakom, igen? Akkor le tudok szedni egyet. Jó. Melyiket szedjem le? Hát, nem tudom. Szerintem... Ezt leszed, hogy... Ezt szedjem, vagy ezt? Szerintem azt leszed, ami oda be tudsz akkor menni. Ezt? Igen. És akkor be tudsz menni, nem? Aha, látod?
És a 4-et csak nem tud elszorítani. Ez a betot húz. Ki fog Mi? Ki fog ütni egyet. Lehet metagamingelni, hogy itt ki meg bemászkálok? Szerintem lehet. Mindjárt kiderül. Jó. Te kutya. Gondoltam. Én nem tudom. Ha, várjál. Szép. Na. Mi? Na jó, bullshit. Ez mi volt? Ez Fiam. mi volt? Mi volt ez a csalás? Biztosan. Hát akkor folytatjuk. Már én nem, akkor most ő is elkezdi az ővét. Szóval azért, mert 3 izém volt, nem? Akkor szedjük ezt ide először. Ja. Anya, meglátod. Jó. Azt vett Azt el. oda be, hogy ne tudjon ide-oda mozogni. De várj, akkor nekem is, meg neki is 3 szarja lesz, hogyha most egyet veszít. De hogy ugrottál? Nem tudom. Félek ettől az embertől. Az a baj, hogy elkapni se tudom, mert 1, 2, 3 move kéne az, hogy az ide jöjjek, ez meg itt folyton menne. Sétál. 1, 2, 3. 1, 2, 2-vel ki tud szedni egyet. Mi? Ne kérdezz. Szoríts be. Átugrik, igen. Hopp. Geci! Én most már bárhol mehetek, azt mondja. Ugrálsz? Akkor ide jövök. És azzal meg oda ugrálni tudtál volna. Gondoltam, látod, hogy Na várjál, innen lesz izgalmas, akkor én meg ide jövök. Szép. Geci! Nem hiszem el! Á, te kutya! Jó, még egyet. Ezt nem lehet annyiba hagyni. Fúj. Ezt a kurvát. Jó. Na várjál, most már azért... Jó van, felrakok egy... Eddig jók voltunk, felraktam egy 100-as. Baszki. Én kezdek. Na, akkor várjál, most már nagyjából sejtjük. Hol kezdjük? Hát jó kérdés, hogy hol kezdjük. Itt. Jó. Fog szorítani. Nem baj. Kívülre is rak. Például oda, vagy nem tudom. Ezt most elbasztam. Én ezt mondom, hogy nem belülre raktad. Nem baj, akkor rakjuk össze-vissza. Én oda akartam mondani, hogy ez a ragd. Oda le fogja rakni, és le tudsz szedni egyet. Ja. Kurva. Rohadék. Ő dörzsöli a tenyerét. Na várjál. Most okosan kell. Tehát most én innen le fogok venni egyet.
De ezt meg kell mondani, hogy melyiket. Ezt fog minden eltüntetni. Nem engedi? Ezt miért nem lehet? Oda kell először lépni, nem? Hát de oda lépek, igen. Hát ami 3 egyből van, azt lehet nem tudom leszedni. Felidegesítette magát. Aha, látom, amit akar, bazd meg. Kibe mászkál, még izé. Nem lehet izé. Na. Kutya. Jó lenne beszorítani. Gondoltam, én is. Aha. Na, helyezkedik. Igen. NPC-t nem utáltam még én. Nem engedem ki. Akkor a másik oldalról jön ki. Nem baj. Akkor össze-vissza tudjuk rakni. Mi? Mi? Kérem. Látom, hogy mit akarsz, de meg fogja oda húzni. Aha. Nem baj. Jó. Nem baj. Hát ez már... Nehogy azt hidd. Várjál, hogyha... Várjál. Ja, de már nem tud beszorítani, nem? Már össze-vissza tudok menni. Már össze-vissza tudsz. Oké. Nem látom, hogy mire készül. Lényeg az, hogy nem engedem neki, hogy izé. Hogy visszarakja izét, hogy mi? Aha, én meg addig megpróbálok. Úgy menni, hogy nekem legyen jobb. Szerintem erre nem számít. És akkor... Most hova akarja rakni? Nem, belül be akarsz szorítani, vagy akarsz Na, egy valamit le tudok szedni. Le tudsz szedni egyet? Igen, de melyiket? Nem tudom. Oda akar lehúzni egyet, oda menjél, mert ide. Oda akar húzni, hogy leszedhessen kutya. Mérgelődni fog. Hát nem. Nem lehetne beszorítani. Most ha visszamennék oda, akkor le tudnék szedni egyet, de nem tudom, hogy utána mi lenne. Hát ő is ugrálna, szerintem. Igen, utána már is ugrálhatna, és attól félek, hogy pont olyan helyre ugrana, ami nekem nem jó. De most azt helyre lépsz, akkor is ugrál. Hát jó, de hogyha ezt ide rakom, akkor bárhonnan tüntetek el egyet, oda rakja a következőt. Szóval ki akar velem baszni. De nem hagyom, azt hiszem. Megvárom, még ellép. Aha. Na. Ez már jobb. Szerintem. Hát most ha most rakom ide, akkor... Melyiket veszed el? Melyiket veszem el?
Mondjuk ezt, amelyik kettő egymás mellett áll. Jó. Mondjuk legyen ez. De, aha. Igen. Mi lenne, hogyha ezt ide raknám? Ez így. Gondoltam, hogy ez lesz. Hogyha ezt oda túloldalra rakom, az baj? Szerinted? Hát, szerintem középre fog rakni. Ugye? Közé rak valamit, innen legyen 3 neked, én tudjam meg. Aha. Nem tudsz leszállni tőle, úgy csinálja. Jó, de akkor mostantól ezt fogjuk játszani? Szerintem igen. Időfüggesztő. Hát figyelni kell, hogy egyikötök meséljen. Hát már neked jöjjön ki a 3 neki, ne. Na most igen, az van, hogy szerintem ő is úgy helyezkedik. Most én vagyok előnybe, de... Úgy fog helyezkedni, hogy ha egyszer rosszul lépsz, kijön neki a 3, és akkor szopó. Onnan tudni nem fog elmozdulni. Jó, de te akkor most ezt fogjuk játszani folyamatosan? Biztos. Ne, itt valamerre lépni kell. Mert ez így nem jó. Oda rakod, középre fog lépni. Elfogadja meg. Nem, elutasítom. Jó. Hát lehet ezért, mert innen tényleg Infinity Game. Na várjál, hogyha innen ide raknám, az a baj, hogy akkor már 2 lenne egymás mellett neki. Most én más mellé nem akarok építkezni. Ha most elkezdek valahol rakni, akkor meg ő egymás mellé kezdi rakni a dolgokat. És akkor pont úgy fogja kihozni, hogy nekem már ne legyen jó. Pedig valamit kéne kezdeni. Ha ezt ide rakom, akkor ő ide rak egyet. És akkor 2 lesznek egymás mellett, meg nekem is lesz 2 egymás mellett. De az nem jó. Na mindegy. Megpróbálom. Hát most nem tudom mit csinálni, nem? Oké. Nem számított. Igen, valami ilyesmire számítottam én is. Most 2 van neki egymás mellett. Mi nem jó? Nem, de nekem is 2 van egymás mellett. Ha ide rakom, akkor ugyanúgy elrakja máshova, visszarakja. Hogyha ide... Szerintem oda rakod akkor? Középen rakja. Igen. De akkor legyen egymás, mint 3 neki. Most ugyanaz fogunk, mint az előbb? Nem, mert most nem tudom ide rakni. Aha. Akkor kibaszott velem. Szorítsd be. Hol? Ez nem, mint hogy nem lehet beszorítani, mert bár tud ugrálni már. Mondjuk, ha elkezdenék ide rakni megint. Megpróbálhatod. Jó, oda akar rakni, akkor mindenképpen szerintem tegyél oda egyet. Meg lesz neki 3, és lesz a mizét, és utána te már nem tudsz 3. Igen, tudom. Oké.
Na várjál. Meg lehetne fogni ezzel, hogyha ezt ide raknám. Igen? Azon gondolkozom, hogy meg lehetne elfogni, de nem, mert túl kevés cuccom van. Elfogadjuk a... Nem. Gondoltam. Most ugyanaz történt, mint az előbb, csak bejebb költöztünk. Túl időnk vagytok. Igen. És van merre lépnie kell. Látod, most ugyanott tartunk. Csak rossz érjük. Ideges. Tök mindenben neki se, meg nekem se fog összejönni a 3, szerintem. Jó, fogadjuk el. Nem értem ezt a játékot. Nem, ez döntetlen. De ha ott lett volna, akkor lehúzhattad volna, nem? Nézd meg a táblát. Nem lehet. Látod? Nézd. Ott voltál, és ha mondjuk oda rakta volna, lehet, de hogy... Biztos, hogy oda rakta volna. Lehetett volna lejárni még ebből. Nem hiszem. Na várjál, ez mit tud? Ez ilyen malmoztuk. Ez is Ez malom. malom? De várj, ez hosszabb malom, ez nagyobb malom, látod? Nem, mint hogy egy kisebben nyertünk volna egyszer is. Jó. Ezért mondja, hogy itt malmozna. Sokáig tart, nem? Igen, igen. Csak ide átnézni. Előző ellenfél. Igen, nézzük, mit tanultam. Igen, tették. Mi? Figyeld! Azaz. Most intessük el ezt. Na, leraksz és eltüntetsz, vagy... Ja, ezt csinálja. Nem baj. Aha. Látom. Na és akkor azt leheted, aha. Ezt vegyem el? Azt lehet. Ezt nem tudom. Ezt lehet. Ez elmozdul, és akkor tud izért. Na figyelj meg. Jó, ez egyértelműen. Menj már innen, te! Na figyelj! Na most mit csinálsz? Nem érdekelte. 3. Ott a sarkon. Hát nézd. De az a baj, hogy meg bekerítem magamat, nem? Még igen, mennyi ott cuccom is van? kézélhet. De én még kimehetek. Neki 3 van, és neked is 3. Na várjál, figyelj. Azt húzd. Nézd. Hát most lerak. Hagyj meg. Nem baj. Ez a vége? Gyulúz, mert onnan már nem Már tudtam bekerített. Olyan, mint előző valakivel malmoztál, megjelenne, tudod, az a kisgyerek, aki szeret sakkozni, és erre megjelenik a nagy Igen. Tudod, na ugyanez, akkor ez megjelenik.
Elkezdne sírni. Faszázza meg. Na? Igen. Hát ezt jó elbasztuk. Nem baj. De ezek túl okos malmosok, nem? Nem kiértem, hogy most ezt hogy kéne játszani? Nem, szívem. Minden bércsik a malma. Ezek... NPC-k megvertek malomban. Hát, de ezek a robotok. Sose malmoztam, de valamit. És én talán még régen egyszer, de már 6-szer fejtettem a szabályokat. Charming. Oh, peace, Charles. He'll grow on you. Most nagyon rossz hiszem, nem nyertünk összes, legalább egyszer lehetett volna egy döntetlen. Best I can do is döntetlen. Igen. Ezért nem tudtuk egymást meg... Néztem a nagyobb malomnál nézett, jó, tegye csak, és lerakott egyet. Igen. I have an idea on how we might be affecting that. There's a man who's taken to enslaving natives. Rescue them, and they'll owe us. Do you know where they're being held? Afraid not. Benjamin Church will. He's a finder and a Valóban. De hát ez nézének a nője, nem? Igen. And there I was wondering whom I might solicit next. Well done. Leülnék malmozni még. Hát gondolkodom rajta, mert nem basszus vagyok. Legalább egyet. Úgyse nyerünk. Ezek nem erősek. De felbasztam magam, na jó, egyet. Felbasztam magam. Fú, csak ezért meg tudok malmozni. Igen. Kurva Assassin's Creed. De ez a legrosszabb Assassin's Creed. Igen. Fúj. Nem kell szinkronizálnom, meg ilyenek? Hát tényleg, szerintem volt időd a malmozás közben. Úgy voltak, hogy jó, van, szinkronizálja. Igen. Nyer meg egy malom, lenne egy ilyen küldetés, nyer meg egy malom. Igen. Az igen. Charles? Sir? Seems like we're not the only ones looking for Mr. Church. Damn it, he could be anywhere. What do we do? We find him. Come. I'll show you how. Should we write his family, do you think? Not our business to meddle, even if we've the best of intentions. His work is well regarded by all Englishmen. But if you could have seen it, they were surely drunk carrying on like that, and during the day, no less. Whether a fleet or a weekend angler, he's got everything to make him jump out of the water. Nem tudok. Végre. There is news that a frontier fort watched over by royal forces has been surrendered to the French. No further details. Mi történt? Hallatóznom kellett volna, de... összekeveredtem. Miért mászik el így, mint hogyha megszállta volna a sátán? Miért? Nem tudom. Felbaszta magát, hogy nem nyert malomban. Igen. Még nem engedek belállni. Azt mondja, hogy be kéne mennem két ember közül. Not our business to meddle, even if we've the best of intentions. Állj valaki közé, nem? Nem tudok mozogni. Ezt mindjárt megnéznek engem. Aztán valaki két ember közé kell mennem. No.
There will be a presentation of the latest sacred cornwall works from several realized composers this coming Saturday. A new bylaw will enforce annual room inspections by qualified craftsmen throughout the city. Jó, megvan. Mi volt ez a végén? Nem tudom. Ügyes assassin vagyok. Nem ügyes, én marmozóbb ez még. Na, oda kell majd állnom azok közé. Not our business to meddle. Kaptatva egy helyre. But if you could have seen it, they were surely drunk carrying on like that, and during the day, no less. Sem ittem a teámat. Hear all! The Crown fosters advanced knowledge in the colonies. By royal charter, King's College... Scandalous behavior from one who aims to be a surgeon. Not likely if he keeps up such carousing. Be it known that the representative... Truly a shameful display. Benjamin's parents would be mortified. Perhaps I should send someone to retrieve him before he damages his reputation beyond repair. They stumbled off to the northeast, no doubt in search of a tavern or some other place of ill repute. Start questioning those on the street. I'm headed for higher ground. Magistrate Burns is offering a golden guinea for any information. Oda kell mennem. Na, itt lesz a szinkronizálás. Tiszteletlen vagyok. Nem? Miért? La. Time to take a listen. With luck, one of those people knows what became of Benjamin. Hol szok ugrani? Ott van. Pukka beton. I've asked the criers, but they all plead ignorance. Bugger that! They're lying! Aye. Well, what can I do? Threats light off them and I'll not deign to grovel. Actions speak louder than words, my friend. Arrest one and put him in stocks. See if he's so glib then. To do so without cause will set them singing songs about us. Last thing the city needs is town criers complaining about our abuse of authority. And forget it! The crime is done. The killer's gone. Those who know won't share their secrets. If the city wishes to harbor scoundrels, let them pay the price for it.
konvoj megy itt mellettünk, a mikor sok Soldier, ezt most megnézzük. Itt látod, mennek egy pára. Fáradtok rá, uram. De... Ott van. Ezek mozognak. Akkor be kéne mennem. There is this challenge, but one way or another, the debt would be settled. I don't envy the man. Well, what do you think they're planning? All I know is it can't be good. Probably looking for a nice, quiet place to do the deed. From what I hear tell, his work usually involves quite a bit of screaming. Which reminds me, we'd best not buy any meat tomorrow. Good call, that. They waved me away. Insisted it was all under control. How odd. Did they say what had happened? No. Only that it was a trifling matter, and he'd be returned home soon. There was some blood, though, so I wonder if it wasn't more serious than they let on. Where were they taking him? Towards the hilltop. Perhaps there's a doctor at the fort. Na pillanat. Mehetünk tovább, emletileg. See, Charles? We'll have church in no time, just as I said we would. If I might ask, sir, where did you learn to do all this? It is a requirement when you are raised in the manner that I was. Ó, baszki. Jó. Igen. És hol van Charles? Szóval... Okay, mehetünk tovább. Perception is fundamental to the order. It guides the feet when running and climbing, informs the hands when striking and fighting. But most important, it transforms the senses, and we begin to know the world in a different way. Sincere condolences to the Brown family. Careful. The place is well guarded. We need to slip past them. Mi legyen ilyenkor? Most jöjjön vagy ne? Fel tud mászni. Jön. Ha azt mondom neki, hogy itt maradjon, az szerinted jó? Tudod neki? Azt mondom neki, hogy maradjon ott, mert nem akarok idét, balhét. Ezek ketten vannak. Itt van egy valaki. Félek attól, hogy...
Már mondjuk csak reach-elnem kell. Na, ezeket nem kell megölnem. Aha, észrevettek. Szoptam. Meghalt a haverunk. Észrevettek. See, Charles? We'll have a church in no time. Just Jó. If I might ask, sir, where did you learn to do all this? It is a requirement when you are raised in the manner that I was. Ez mi? Perception is fundamental to the order. It guides the feet when running and climbing, informs the hands when striking and fighting. But most important, Igen. Jaj. Messze van. careful. The place is well guarded. We need to slip past them. Mennyien vannak? Jó Isten. Talán, hogyha tetőkön mennénk, nem lenne baj, nem? Ja. Ennyi. Azt hiszem. Akkor azt így kellett. I'll have to find the key. Wait here. Pickpocketelnem kell. Baszki. Hogy kell? Ezt meg kéne ölnöm, nem? Próbálom. Az észrevesz. Na, basz meg. Most itt szépen kimásztál. Ja. Beszorított, mint a malomban. Mi? Beszorított, mint a malomban. Igen. Kínos. Ah. Adjál! Miattuk nem sikerült. Here we are then. Nem? De rohadékon. Why must you always make these things so difficult, Benjamin? Merely provide me with recompense, and all shall be forgiven. I'll not pay for them. Jaj, ne! Írta Ádám, hogy a Brothers alá, tudod, hogy hugom nyakból húzd. Keci. Itt vagyok. Else we wouldn't be here. How very good. Now, what shall we do about our guest? Maybe I take his hands,
put an end to his surgery? Maybe. I take his tongue. Put an end to his waggling. Or maybe I take his cock. Put an end to his fucking us. So many options. I can't possibly decide. Take all three. Now, hold a moment. Perhaps I was hasty in refusing you earlier. I'm so very sorry, Benjamin. But that door has closed. Be reasonable, Silas. I rather think I was. But you took advantage of my generosity. I won't be made a fool a second time. I fear I lack the constitution to bear witness to such barbarism. Come find me when you're finished, Cutter. You'll regret this, Silas. Do you hear me? I'll have your head. No. I rather think you won't. Ui. Quiet now. I need to concentrate on me work. Covenant. I'm proud of it. A little bit from here, a little bit from there. Make myself a nice... Igen, nem jó. Észrevettek. Úgy kell, hogy ne vegyenek észre. I'm proud of it. Your parents must be proud to have raised a specimen like yourself. Quiet now. Azt a kettőt el kell kapni. Concentrate on me work. Hold still a minute. I gotta decide where to start. Maybe. Who are you? Hatham Kenway, at your service. I don't understand. Why are you here? Walk with me, Mr. Church, and all will be explained. Ezeket a missziókat amúgy újra lehet játszani, hogyha nem akarja az ember. Johnson's told me what you intend. As it happens, the man who held me is the same one that you seek. His name is Silas Thatcher. That fancy lad is our slaver? Don't let his velvet tongue deceive you. A crueler and more vicious creature I've never known. What can you tell me of his operation? He hosts at least 100 men, more than half of whom are redcoats. All this for some slaves? Hardly. The man's a commander in the King's troop, in charge of the Southgate Fort. We need to find a way inside. Let me think on it. In the meantime, I'll attend to our final recruit. John Pitcairn's our man. I'll take you to him. Kell keresni még egy ember, aki a szövetségesünk lesz, nem? Igen. Azt hiszem. Wie heet het? State your business. New recruit. More kindling for the pyre, eh? Well, go on then. How did you manage that? Did you forget, sir? My commission is with General Braddock. When I'm not attending to you, of course.
Pitcairn, you fool! Your acts are treacherous. Give me one good reason. I shouldn't kill you right now. Were you planning to announce yourself, or did you hope my men wouldn't notice your arrival? If you'll allow me to explain. Ho ho! By all means. I should like very much to hear this. I have not deserted, sir. I am here under Commander Amherst's orders. Show me a letter bearing his seal, and you might be spared the gallows. I have no such thing. The nature of my work, sir, It's the sort of thing best not put to paper. Hatham. General Braddock? I suppose I shouldn't be surprised. Wolves often travel in packs. Master Pitcairn won't be here for but a few weeks. I shall return him to his proper post once our work is finished. The devil's work, Mi a no fasz, doubt. ez hogy nézett ránk, Bad láttad? enough my superiors have Nem? insisted. I grant you use of Charles. But they've said nothing about this Itt traitor. ilyen random, hogy csak így az ott. Listen to reason. We're done here. See these gentlemen out. Well, that didn't go as I expected. To think I used to call him brother. What now? They'll chase us off if we try and return. We're done with this camp. As luck would have it, so are they. Come along. What are you planning? To steal Master Pitcairn. What? You'll see. Now, when I give the signal, you're to distract Braddock's patrol and lure them into a dead end. Követni kell őket, ennyi? Felmeltek izére szerinted, ugye? Próbálhatod, szóval felmelt. Úgy szól, hogyha nem. Olyan. Sok ízre van, ma. Residents are content. Their homes are nice. Their days untroubled. What of Lynn or Ship Street? Yes. Those fresh arrived are often soon in dire straits. They're more likely to seize upon an opportunity to fatten their purses and feed their young. Ez mi? Mi van a fejemen? Now! Oi! You thieves and scoundrels, one and all! Fie on you and your false war! After him! Oké. Mit csinálj? Nem tudom. Mi a küldetés? Mit kell? Follow lead to ambush banner patrol. Elvesztettem. Unhand him, Edward. You again. Let us go. And John Pitcairn with us. I will not have my authority challenged. Nor I. Put them all in chains. Jaj. Vannak.
Gyerünk már. I stayed my hand today because you were once my brother, and a better man than this. Or should our paths ever cross again, all debts will be forgotten. You're free now, John. Traitor! Go on then! Join them on their fool's errand. And when you find yourself lying I assume broken, you've good reason for causing all this madness. What is it you require of me? I'll explain everything on the way. Megint ez a gyerek, a kézén is ott volt. Azért, operában? Igen, lekést a gyilkosságot, hogy tovább ment. Na mi legyen? Nem tudom. Sztorival megyünk tovább? Persze. Ahogy neked jó? Jó, nekem. Hogy tetszik amúgy? Őszintén nekem meddig? Nekem is. Kíváncsi vagyok az Origins-re is. Erre is, az Origins-re is. Nem rossz. Igen. A gyereket olyan lehet. Nézd. Új. Akkoriban ez nem volt nagyon... Nem foly, azt mondom. Mi? Akkoriban ez nem volt annyira... Nem. Felháborító? Akkoriban úgy volt, hogy hát legyen. Kis tudnak valamit. If I may, I was curious about your past with Braddock. You two clearly have a history. Edward was one of us upon a time. I considered him a close friend. He was brave and bold in ways few men are. But everything changed at the siege of Bergen-op-Zoom. We had lost the fortress to the French, and were in the midst of egress. There was a skiff hidden at the port with which we planned to make our escape. As we drew near, a young man and his family came upon us, begging for safe passage. I consented, but Edward refused. The young man called him Craven then. So Edward killed him and all the rest, even the children. To this day, I don't know why. Was this the first time he'd struck out? Or had I simply never seen it before? Either way, things were never the same after that. We campaigned together a few more times, but each outing was more disturbing than the last. He killed. Enemy or ally, civilian or soldier, guilty or innocent. It mattered not. If he perceived one to be an obstacle, they died. He maintained that violence was a more efficient solution. It became his mantra. And it broke my heart. I had no idea. He hides it well, and intimidates into silence any who discover him. Those who persist have a tendency to find misfortune. And we should stop him. I suppose you're right. But I maintain a foolish hope that he might yet be saved and brought back round to reason. I know. It's a silly thing to believe that one so drenched in death might suddenly change. I'm sorry to have brought this up. It was not my intent to sour you. Nonsense. We are brothers now. There should be no secrets between us. Ez kurva hosszú volt, többet nem beszélgetek róla. Igen. Az volt, mint a marmolás. Gentlemen, I believe I found the solution to our problem. Kezdtét összevetett volna rakni, nem? Odysseus has. Hát, hogy leültek malmozni, és közben beszélgetnek. The Greek hero, you lobcock. Allow me to explain. We enter Silas' fort, under the pretext of kinship.
Once inside, we spring our trap, free the captives, and kill the slaver. Dodgy, dodgy. I like it. Then, let us begin. First, we need to find ourselves a convoy. Igen. Ez a karakter annyira nem tűnik ilyen assassinasnak. Nem, de ez a lényeg. Igen. Úgy néz ki, mintha... Na! Rabszolgákat rabolunk magunknak. Free slaves. Igen. Igen. Convoy should be here soon. We'll attack on my signal. Igen, rabszolgák. Understood, sir. Igen. If we time this right, we can catch them all unawares. Country journal for all your country matters. There is news that a Tetszenek ezek az akciók, ezek a sunyogások. Ez mi? Press Q to pick up a weapon. Ja, ezt. Attack the convoy. Hát jó, de mit? Kit? Nem lehet csúnyisa megoldani valahogy? Kétlem. The hell is this? Várjál. A thousand pardons, sirs. Seems we've had ourselves an Én csöndben el kell kapcsolni, nem? Jó lenne. Nem hiszem lehet. Itt a Batman-nél. Ja, csak az a baj, lemegyek, akkor vége. Mi legyen? Attack the convoy, ennyi? Igen. Hát innen kezdett támadni őket, meglepetésből, nem tudom. Ez mi volt? Maga készül. Hát persze, nem találtam el őket. Na, egyből kettőt is. Na, azért sokan vagyunk. Ezt már rám hagyták, bazd meg. Úgy voltak, biztos megcsinálom. Tébegeltem. Tudod, hogy lehet-e fejleszteni a karaktert, hogy... Azt a későbbi Assassinokban van olyan, hogy amit megölött, kilútolja. I'll signal you when I have need of your services. We're here to help you, along with those held inside Southgate Fort. Free me. Not until we're inside the gate. I can't chance an inspection of anything going wrong. I'll see you safe. Igen, ja, igen, a fehér megmentő. Igen. Do you know anything of Silas' operation? How many men we might Igen. expect? The nature of their defenses? You must be rather Mit important lehet to him if you válogatni were given your Netflixnek, own van itt escort. minden. Igen. Jaj. No. Let Jonathan and Thomas take care of it. As you wish. Jaj. I wish you'd trust us. Hogy nem vesznek észre? To be wary. Ja, közben gyilkolják. So be it. Izében vannak, be vannak költözve most. Igen, igen. Tetszik ez a féle megközelítése dolgoknak. Halt! Identify yourselves! Where is Lieutenant Jones? What's the meaning of this? Engage the enemy! Ennyi.
Cimán mennek fel. Ezek lazák szerintem. Goddamn dogs. Let no man reach us! De miért a kutyát? Gondolom a kutya is mutálta. Hát, ja. Szegény. Személyes. On your guard, Ned. Of course. Only say the word, and I'll cut them down. One moment there. Me and you. Engage the enemy. Come on, then. Looks like you're to meet the Reaper. Ennyi. All clear. Csak itt ülök. Mondom mindenkinek mit csináljanak. Már vannak. Itt rákülne. De megjöttünk. Hold! Evening, gentlemen. State your business. Delivery for Silas. Go on. See? I'm freeing you just as I said I would. Now, if you'll allow me to explain. Let her go. But she'll give us away. No, she won't. What's the plan? Free the captives and avoid detection. What of Silas? He dies. Signal when you're ready to strike. Elment ide. Igen. Gordon arról nyilván. De várjál, azok már izék, mi meg így jók vagyunk? Ők a jók? Új, itt lesz kavarodás. Ha ezt megölöm, akkor mi lesz? Nem vágom. Nem, most jók vagyunk. Tehát most nem nagyon, tehát most nem gyilkolászok, nem? Szerintem igen. Rapot. És észrevett. Nem is volt jó. Mi? Nem is volt jó neki. Igen, igen. Akkor elrontottam valamit. Signal when you're ready to strike. Na, jönnek velem. Jó. Innen. Nem tudom. Who have we got there? What are you talking about? Prisoners. Who are they? Prisoners? There are no prisoners. Ezeket kell kiszabadítani. Megcsörgesse? Lehet. Voltam vagy?
Geciskednek velük. Gyerünk már. Baszki. An hour of quiet was all I asked. Instead, I'm awakened not 10 minutes later by this cacophonous madness. I expect an explanation, and it had best be good. How? How did this happen? My precious merchandise set free? It's unacceptable! Rest assured, I'll have the heads of those responsible. But first we clean up this mess. Seal the fort, kill any who try to escape. I don't care if they be one of us or one of them. To approach the gate is to be made a corpse. Am I understood?
Push them back. Go on, we'll hold back the guards while you deal with Silas. Mi? There's still fight. I'll deal with this, sir. Where did you receive your training? Did you receive any training? For the order! For the order! I'll deal with this, sir! Back, rogue! You shall not have us! Kill anyone! He's here! Stop the interloper! Kill the intruders! Glad to have you with me. I could use some help. The order stands united. Jó, jó. He's the one responsible! Kill him! I'll fillet you like a cod. Who are you? Name's Haytham Kenway. You don't know me, but I believe the two of you are well acquainted. I made a promise to you, Silas. One I intend to keep. Fehér megmentő. Sikerült megölni a Szilast, most nagyon rákacsítottunk a indián lányra. We wait. But not for very long, I suspect. Hogy állok itt? Összeomlás. It's been several weeks now since we freed the Mohawk prisoners from captivity. I had hoped their leader might make contact, but there's been only silence. My men grow restless. They want to know what comes next, and I do not have an answer. Lee alone remains active, pursuing leads, however slight. He stalks the city streets and scouts the bordering woods, hopeful that he might make contact with one of those we saved. There was a woman there that night. It was she who helped the others to safety. If we can find her, I believe I'll have my answers. So, I watch and wait, hopeful that my true mission might finally begin. Szóval kanos volt ezért most. Az a misszió, hogy ezt a nőt keresi. Mit szednél? Arra gondoltam, hogy kicsit született elfogunk, aztán folytathatnánk majd még valamivel. Jó. 1755. Aha. Tehát az idő. Nem? Igen, szerintem. Már tél van. Gondolom lementi magától, nem? Szerintem igen. Nem tudom, hogy csinálj. Megint az a gyerekek készül. Nagyon szép kutya láttad. Igen. Ezt akarom megölni, de nem megy.
Jó. Észrevettek. Hiába. Gondoltam volna, hogy lesz benne egy ilyen teles rész is. Se. Mert kijutottam a bajból. Magamnak okoztam. És vége? Vége. Nem? Ennyi. Ez már kész. Na majd innen folytatjuk. Jaj! Kínos. Ups. Nem rossz ez. Ez igen, be tudok ide is bújni. Nem? Mhm.